Álomszép otthon? Velünk gyerekjáték. S+C Studio Kft. Szekszárd. www.s+cstudio.hu. $15 milliárdos támogatás az orvosoknak. A szakemberek szerint ez kevés lesz. Választás 2019. Tamásiban beszélt a választás tétjéről Hidvégi Balázs és Süli János. Nincs egy hét és lejár a határidő. Tovább van nyitva a NAV szexárdi ügyfélszolgálata. Mesefesztivál Szexárd. A közösségfejlesztés a cél. A Tolnatáj Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! 15 milliárd forinttal támogatja az állam a házi orvosok által használt szolgálati lakások megvásárlását és felújítását. Az általunk megkérdezett orvosok szerint a támogatás jól jön, ám nem lesz elég a tartósan betöltetlen praxisok felszámolásához. A mai napon 3 pályázati kiírás került meghirdetésre, mind a 3 az alapegészségügyi szolgáltatások javítását célozza, orvosi rendelők felújítását, orvosi eszközök beszerzését és orvosi lakások, orvosi szolgálati házak megépítését célozza. A Magyar Falu Program pályázati kiírását jelenti be Gyopáros Alpár ezen a márciusi felvételen. A programra országosan mintegy 15 milliárd forintot fordít a kormány. Azok a házi orvosok pályázhatnak, akik 5000 fő vagy annál kisebb lélekszámú településeken vállalnak szolgálatot. A pénzt ingatlan vásárlásra és felújításra is költhetik. Az intézkedés célja a kormány szerint a korszerű ellátás biztosítása mellett az, hogy minél több fiatal orvos helyezkedjen el az előregedő településeken. Fiatal páciens érkezik tanácsadásra az egyik tolnai rendelőbe. A településen eddig egy praxis volt tartósan betöltetlen, azonban hamarosan egy másik orvos nyugdíjba menetelével újabb üresedhet meg. A városvezető háziorvosa ugyan üdvözölte a kormány döntését, de szerinte a korszerűbb ellátás és lakhatás megteremtésével még nem lesz vonzóbb a pálya a fiatalok számára. A fiatal elvállal inkább tartós ügyeletet, vagy tartós helyettesítést, és kevésbé vonzó ez a háziorvosi szakma, akár gyerekorvos, akár felnőtt orvos tekintetében. Kevésbé szeretnének felelősséget vállalni, kevésbé szeretnének egyedül dolgozni. Az orvosi kamara megyei titkára azt mondja, a támogatás jól jön, mert főleg a vidéki kistelepüléseken jellemző, hogy egyre több a betöltetlen házi orvosi praxis, emellett a kormány eddigi intézkedései nem tudták felszámolni a betöltetlen praxisokat. Az eddigi intézkedések, amelyek ugye a praxisvásárláshoz, illetve a letelepedési támogatáshoz adtak segítséget, ezek nem voltak elegendők. Az sem volt elegendő, sajnos, hogy az országgyűlési választások előtt 3 éven keresztül több forrást biztosított a kormányzat, sajnos azóta nem. Ezért örvendünk, hogy ismételten egy olyan lehetőséget látunk, ami elősegíti ezt a folyamatot. A 15 milliárdos keretre már most lehet pályázni. A felújítások szeptembertől kezdődhetnek meg. Kiemelten ellenőrzi a rendőrség ezen a héten a zebrák környékét. Az országos akció célja, hogy a közlekedés legvédtelenebb résztvevőire, a gyalogosokra hívják fel a figyelmet. A hatóság szakemberei azt kérik, hogy a gyalogosok, amennyiben a közelben kijelölt gyalogos átkelőhely van, azon haladjanak át az úttesten. Mielőtt az úttestre lépnek, mindig győződjenek meg arról, hogy biztonságosan át tudnak-e érni az úton anélkül, hogy veszélyhelyzetbe kerülnének. Az autósok pedig fokozott óvatossággal közelítsék meg a zebrákat. Magyarország jövője múlik az európai parlamenti választásokon, ezért fontos, hogy minél többen elmenjenek szavazni május 26-án, mondta Süli János, az atomerőmű bővítéséért felelős tárca nélküli miniszter Tamásiban egy lakossági fórumon. Hidvégi Balázs, a Fidesz kommunikációs igazgatója, európai parlamenti képviselőjelöltje pedig arról beszélt, a választás tétje, hogy meg tudjuk-e állítani a bevándorláspárti politikát. Minden, kit meg lehet szólítani, hogy jöjjön elő. Süli János tárca nélküli miniszter, a térség országgyűlési képviselője, a Tamási Lakossági Fórumon a magasabb részvételi arányt emelte ki. Azt kérte a fórum résztvevőitől, hogy kifogások gyártása helyett menjenek el szavazni. Úgy fogalmazott, nem babra megy a játék, Magyarország jövőjéről szól az európai parlamenti választás. Bevándorláspárti vagy bevándorlás ellenes vezetői lesznek az Uniónak, bevándorláspárti vagy bevándorlás ellenes politika jellemzi majd Brüsszelt, illetve az egész európai együttműködést a következő években.
az európai parlamenti választás tétje az, hogy meg tudjuk-e állítani a bevándorláspárti politikát, ami veszélybe sodorta a keresztény értékrendet, fogalmazott Hídvégi Balázs, a Fidesz kommunikációs igazgatója, európai parlamenti képviselőjelöltje a fórumon. A Fidesz-KDNP politikusai úgy vélik, olyan képviselőkre van szükség az Európai Parlamentben, akik számára Brüsszelben is Magyarország az első, a magyar emberek érdekéből az ő képviseletükből fognak mindig kiindulni. Az Európai Parlamenti választásokat Magyarországon május 26-án tartják. Már egy hét sincs hátra a személyi jövedelemadó bevallási tervezet ellenőrzésére. Május 20-án ugyanis automatikusan véglegessé válnak, addig lehet a bevallásokat leadni, vagy a hatóság által elkészített dokumentumot módosítani. A NAV szexárdi ügyfélszolgálatán, csak úgy, mint az ország többi részén, meghosszabbított nyitvatartással fogadják az ügyfeleket a közelgő határidő miatt. Az adóhatóság tapasztalata szerint sokan az utolsó pillanatra hagyják a bevallás jóváhagyását, leadását. Folyamatosan érkeztek az emberek a Nemzeti Adó és Vámhivatal szexárdi ügyfélszolgálatára. Mindannyian az adóbevallásuk kapcsán jöttek ügyet intézni. Május 20-án ugyanis lejár az eszély a bevallási határidő, és sokan utolsó pillanatra hagyják az elkészítését, vagy pedig a hatóság által elkészített dokumentum ellenőrzését, módosítását, mondja Mózsik Szilvia, a NAV Tolna megyei adó- és vámigazgatóságának sajtóreferense. A bevallási tervezetet egész egyszerűen meg tudjuk nézni, ha van ügyfélkapunk, mondja. A bevallási tervezeteket a NAV honlapjáról lehet elérni. Ez azt jelenti, hogy be kell lépni a NAV honlapjára, aminek a címe www.nav.gov.hu, rá kell kattintani az eSZIA gombra, majd az eSZIA aloldalon az eSZIA gombra, ezt követően pedig nincsen más teendő, mint az ügyfélkapus jelszóval be kell lépni a webes kitöltő felületre, és itt már egyből meg lehet tekinteni a bevallási tervezetet. Mózsik Szilvia kiemelte, ezt lehet kiegészíteni, jóváhagyni, de ha nem teszünk semmit, akkor automatikussá válik a hatóság által elkészített bevallás. Ugyanakkor a mezőgazdasági őstermelőknek, egyéni vállalkozóknak és az áfa fizetésére kötelezett magánszemélyeknek csak egy ajánlatot készít a NAV, azt kell kiegészíteniük a különböző egyéb jövedelmükkel, bevételükkel. Ha valaki nem szeretne ügyfélkaput nyitni, és eddig sem jutott hozzá sehogyan a tervezetéhez, mert nem kérte a postázást, vagy az adóhivataltól sem kapott levelet, akkor ő már csak személyesen az ügyfélszolgálatainkon juthat hozzá a tervezetéhez. Több mint 2 millió ember nézte már meg a bevallási tervezetét, csak nem 1,5 millióan az interneten tekintették át az iratot. További 570 ezeren postán kapták készhez. Az idén mintegy 200 ezerrel többen nyújtották be online bevallásokat, mint tavaly ilyenkor. A NAV szexádi ügyfélszolgálatán, csak úgy, mint az ország többi részén, meghosszabbított nyitvatartással fogadja az ügyfeleket a közelgő határidő miatt. Május 6-a és 17-e között reggel 8:30-tól este 6-ig fogadják az ügyfeleket, május 20-án pedig még tovább, este 8-ig lehet felkeresni a szexádi ügyfélszolgálatot. Szeptembertől ingyenes és egyben kötelező lesz a bárányhimlő elleni oltás. A két injekciót a tervek szerint 13 és 16 hónapos korban adják majd be a gyerekeknek, ami két újabb oltási alkalmat jelent. A Házi Gyermekorvosok Egyesülete, valamint a hazai gyermekellátásban érintett vezető szakmai szervezetek a napokban levélben kérték az országos tisztifőorvost az április végén bejelentett kötelező bárányhimlő elleni védőoltás időzítésének módosítására. Javaslatuk szerint ugyanis azt nem 13 és 16 hónapos, hanem 15 és 18 hónapos korban kellene beadni. Több helyen gondot okoz a csapadékvíz elvezetése jelenleg Szekszárdon. A Város Gazdasági és Pénzügyi Bizottsága legutóbbi ülésén elfogadta azt a határozatot, hogy a Pollák Mihály és a Sport utcában és a Magura pataknál csapadékvíz átemelő szivattyúkat, tűzivíztározókat létesítsenek és cseréljenek le, mintegy 14 millió forint értékben. A munkát és az üzemeltetést 3 évre az Erőv ZRT nyerte el a közbeszerzési eljáráson. A bizottság zárt ülésen tárgyalt az önkormányzati cégek működéséről, mérlegbeszámolóiról, jövő évi feladatokról, valamint döntöttek arról, hogy több céget összevonnak. A közeljövőben összevonásra kerül majd a turisztikai Kft., amivel egy is non-profit Kft.-vel. Ennek a feltétele
már tavaly is aktuális volt, csak akkor az volt az előírás, hogy legalább egyik cégnek eredményt kell produkálni, tehát nem lehet veszteséges, most ez megtörténhet a nyár folyamán. A másik pedig, hogy a mérnöki tervező Kft. Beolvad a városfejlesztési Kft.-be, hisz a tevékenységi terület nagyon azonos. Szükséges volt akkor ezeknek a létrehozására, amikor megalkottuk, de most okafogyottá vált már a működésük. Kerekasztal című műsorunkban Appelshofer Ágnes Tolnaváros polgármestere azt mondta, olyan város szeretnének kialakítani, amely vonzó a gazdasági környezet és az ott élők számára is. Az utóbbi évek statisztikái azt mutatják, folyamatosan emelkedik azok száma, akik Tolnát választják lakóhelyükül. A fejlesztésekről szólva kiemelte, nagyon fontosnak tartja az energetikai korszerűsítéseket, amik éves szinten 7,5 millió forint megtakarítást jelentenek a költségvetésnek. Nyilván nagyon fontos az, hogy lenyírjuk a füvet folyamatosan, és minél több virágot ültessünk, és az épületeink megújuljanak, ám bár fontos az is, hogy minél olcsóbb legyen az önkormányzatnak, ezeknek az intézményeknek a működtetése, az épületek működtetése. Tehát ezért nagyon fontosnak tartom az energetikai korszerűsítéseket, amire több mint 70 millió forintot önerőből költöttünk ebben a ciklusban. Értem ez alatt a polgármesteri hivatal, a magház, az iskolaépületek napelemmel való ellátását, egyes intézmények fűtéskorszerűsítését, amivel ilyen 7-8 millió forint körül összeget spórolunk évente. Ezen a héten tartják országszerte az állampolgári részvétel hetét. Szekszárd is csatlakozott a rendezvény sorozathoz, 20 civil szervezet képviselte magát a Babits Mihály Kulturális Központban. Ferenc Vilmos, a szekszárdi civil kerekasztal elnöke kiemelte, a civil szervezetek sokat tesznek a közösségek építéséért. A civilek nem a problémát keresik, hanem a megoldást. Méltatta a civil szervezeteket Ferenc Vilmos, a szekszárdi civil kerekasztal elnöke az állampolgári részvétel hetének megnyitóján Szekszárdon. A rendezvény sorozaton olyan civil szervezetek vesznek részt, amik komoly kulturális és közösségépítő munkát végeznek a városban. Ez azért fontos, hisz nagyon sokan kicsit visszahúzódva egyéb ilyen közösségi dolgoktól, de azt látjuk, hogy ezek a civil mozgalmak képesek arra, hogy megmozdítani mindannyian embereket, akik sokat tudnak tenni hazánkért, városunkért, közösségünkért, és szerintem ez a legfontosabb, hogy ezzel az összefogással ezt a mozgalmat még erősíteni tudjuk. A rendezvénysorozat legfontosabb célja, hogy a civil szervezeteket szélesebb körökben is megismerjék az emberek, segítsék őket az együttműködésben, valamint minél nagyobb nyilvánosságot kapjanak, mondta el Csillagné Szántó Porixéna, Szekszárd Humán Bizottságának elnöke. Ennek a néhány napnak a legfontosabb célja, hogy minél szélesebb nyilvánosságot teremtsen az állampolgári cselekvések lehetőségének, erejének és általában a civil részvételnek. Mi Szekszárdon nagyon hálásak vagyunk az itt működő civil szervezetek áldozatos munkájáért. Az állampolgári részvétel hetén Szekszárdon 20 civil szervezet képviseli magát a következő napokban. A rendezvénysorozaton 18 egyesület műsorát tekinthették meg az érdeklődők. Több mint 50 produkcióban vehet részt, aki ellátogat az idei 4. Hári János Mesefesztiválra. A Város Marketing díjjal kitüntetett programon tavaly több mint 3000-en vettek részt. 440 pályázat érkezett a szombatesti fényfestésre. A legjobb produkciókra pedig hétfőn estig lehet majd szavazni a közösségi oldalakon. Emelte ki Zsiko Zoltán, a Babits Kulturális Központ igazgatója, a várhatóan leglátogatottabb produkcióját a 4. Hári János Mesefesztiválnak. A fesztivál tavaly több mint 3000 látogatót vonzott a városba, és elnyerte az Országos Város Marketing díjat. A cél, fogalmazta meg Árcsázső polgármester, hogy túllépjünk a meséken, és a közösségfejlesztés egyik eleme lehessen a mesefesztivál. A városnak ez a dolga is feladata, hogy a fiatalok, kisgyermekesek számára ne csak infrastruktúrális fejlesztéseket valósítson meg, tehát óvodai iskolai beruházásokat, vagy éppen bölcsődei fejlesztéseket, hanem olyan rendezvényeket hozzon ide, ahova érdemes kilátogatni, ahova jó
kijönni, jól érzik magukat a családok, és ebben a két napban biztos, hogy jól fogja magát mindenki érezni. A két nap során a hivatalos fellépőkön túl szerepet kapnak a város általános iskolásai és óvodásai is. Van egy szuper rendezvény, a gyerekeket azt látjuk, hogy szívesen mennek versenyekre, szívesen akár sportversenyre, akár tanulmányi versenyre. Ugye, hogyha azt érzik, hogy valahol valamilyen eredményt elérhetnek, akkor annak érdekében szerintem leteszik a tabletet, a telefont, kezükbe vesznek mondjuk egy Hári János mesefesztivál kapcsán mesekönyveket, és olvasnak. 50 program és több száz fellépő várja majd az érdeklődőket. A Prometheus Parktól a Művészetek Házáig színpadi produkciókkal, kézműves foglalkozásokkal, mindenféle ügyességi játékokkal, állatsimogatókkal fogjuk vágni az érdeklődőket, és nagyon nagy öröm számunkra az, hogy ebbe jó partnereink a helyi civilek. Azt mondhatjuk, hogy 22 civil szervezet dolgozik azon, hogy tényleg ez a hétvége a gyermekek számára nagyon kedves és szép lehessen. A negyedik Hári János Mesefesztivál a Grimm mesék jegyében zajlik május 25-én és 26-án. A szervezők azt remélik, ismét közelebb tudják hozni a két nap alatt a gyerekeket a mesékhez és a családokat egymáshoz. Regionális híreinkkel megyünk tovább. Hiánypótló beruházás. 200 millió forintos CT-labort avattak a Nagyatádi kórházban. Megmutatják a pécsi iparban rejlő lehetőségeket. Kiállításra utaznak a gazdasági szereplők Budapestre. Történelmet írtak. EHF kupa győztes a Siófok KC. Közel 200 millió forintból alakította ki egy teljesen felszerelt, modern CT-labort a Nagyatádi kórházban. A fejlesztésre már hosszú évek óta vártak a Somogyi intézményben. Most az Emberi Erőforrások Minisztériumának pályázatán elnyert összegből és civil adományokból sikerült a vizsgáló kialakítása. Már az új CT-ben vizsgálják a betegeket a Nagyatádi kórházban. A modern eszközökkel felszerelt labor hiánypótló beruházás volt a település életében. Négy szakmával látunk el 24 órás sürgősségi ügyeletet, a sebészet, a belgyógyászat, az intenzív és a pszichiátria területén. Átlagban 70 ezer ember szakmánként lakosság szám, akit a területünkhöz tartoznak, de a reumatológiából megyei feladatot látunk el, illetve a pszichiátriából, amely képviseli az aktív, a krónikus, a rehabilitációt, a nappali ellátást, itt 900 ezernél is több lélekszámú terület az ellátó körzetünk. Így a településen és a hozzá tartozó három járásban megoldódott a vizsgálatok kérdése. A legfontosabb, hogy mindezt helyben vehetik igénybe a betegek. Arról van szó, hogy van egy mondat, aminek itt nagyon nagy jelentősége van, itt Belsősomogyban. Helyben elérhető. Ott van. Test közelbe. Könnyen, biztonságosan, gyorsan, helyben elérhető egy szolgáltatás, egy ügy, valami, ami fontos az emberek számára. És mi lenne fontosabb, mint az egészségük? A labort mintegy 200 millió forintból alakították ki. Én azt gondolom, hogy ez egy óriási összefogásnak az eredménye, több évtizedes álom valósul meg, és Somogy megye majdnem negyedét érinti ez a CT, hiszen három járásban élő állampolgárokat, családokat szolgál ki. Én úgy gondolom, hogy a Nagyatádi Kórház rekonstrukciója tekintetében egy nagyon fontos lépést teszünk a mai nappal, hiszen az elmúlt 6-7 esztendőben most már több mint 3 milliárd forintnál tartunk ennek a kórháznak, részben a felújítása, részben a modernizálása tekintetében. Az elmúlt 8 évben szinte az összes magyarországi kórházban fejlesztettek, modernizáltak, mondta az egészségügyért felelős államtitkár. 2010 óta több mint 500 milliárd forint került arra, hogy a vidéki területeken, kórházakban, egészségellátásban fejlesztés legyen. Infrastruktúra, épületek fejlesztése, műszerparknak a fejlesztése, a munkakörülményeknek a fejlesztése a kollégák számára. Ez egy hatalmas nagy összeg, és most annak a programnak az elején vagyunk, ami a központi régiónak, Budapestnek az egészségellátásának a fejlesztéséről szól, az Egészséges Budapest programnak, amelyre 700 milliárd forintot szán a kormány a következő időre. A cél, hogy korszerű, a 21. század kihívásainak megfelelő körülmények között gyógyuljanak a betegek.
Pécsváros műszaki portfólióját mutatják be Budapesten azon a kiállításon, amely kedden kezdődik a Hung Expo területén. Ennek érdekében a város, az iparkamara, az egyetem és a helyi cégek fogtak össze. Így a gyártás és a szolgáltatások bemutatása mellett a Pécset folyó kutatási, fejlesztési folyamatokról is képet kaphatnak az érdeklődők. Cél, hogy a megjelenéssel felkeltsék az ipari befektetők figyelmét Pécs iránt. A pécsi székhelyű Hauni Hungária gépgyártó Kft.-nél készültek ezek a felvételek korábban. A cégnek 1250 munkavállalója van. Az egyedi berendezés és gépgyártás területén nyújtanak szolgáltatásokat. Ők is ott lesznek az iparnapjai szakkiállításon és vásáron ezen a héten 2-től péntekig a budapesti Hung Expo területén. Elsősorban a világszínvonalat képviselő forgácsoló üzemek termékeit szeretnék bemutatni a kiállításon. A portfóliónk az lefedi a CNC esztergáktól kezdve a 3-4-5 tengelyes különböző méretű marógépeknek a spektrumát, és ezekkel olyan alkatrészeket készítünk, olyan tűrésekkel, amelyek méltán kiérdemlik a világnak a elismerését. Az összefogás elengedhetetlen a térség gazdasági fejlődésének érdekében, mondja az iparkamara elnöke. Minden fejlődőképes magyar térségnél a legfontosabb entitások nagyon szorosan együtt dolgoznak, itt önkormányzatok, egyetemek, kamarák, és ez alapozza meg azt a lehetőséget, hogy fejlesztési programokkal jelentkezzenek a kormányzatnál, azok elinduljanak, és jelentős forráshoz jussanak. Ezt kicsit késve kezdtük meg Baranyában Pécset, de látható meg vannak az első eredményei. Így a kiállításon való közös részvétel. Ennek célja Pécs műszaki portfóliójának bemutatása az ipari termékektől a szolgáltatásokig, valamint a kutatás-fejlesztés és a helyi innovációs folyamatok megismertetése is az egyetemtől kezdve a gazdasági társaságokig. Történelmet írtak a siófoki Párduc lányok, miután az EHF kupa női kézilabda döntőjének visszavágóján, hazai pályán 26-21-re legyőzték a dán Esbjerg együttesét. A balatonparti csapat fennállásának legnagyobb sikerét könyvelhette el. Szervusz, szervusz, ja. Gyere Gyuri, barátom, gyere koncentrunk, ja. Szervusz. Én ungáris a szurkoló, ja. Már a mérkőzés előtt 2 órával remek volt a hangulat a Kis Szilárd sportcsarnokban. A jegyek már hetekkel korábban elfogytak, rengetegen voltak kíváncsiak a balatonparti együttes és a dán klasszis végső összecsapására. A szurkolók hangulatát Fodor János lelkesítő beszéde a mérkőzés előtt még tovább fokozta. Lehet, hogy az öltözőkben az angol a közös nyelv. De ha csúcsra érünk, magyar szurkolóknak, magyar szíveket megdobogtatva, egy magyar kisvárosnak és Magyarországnak szerzünk dicsőséget. A mérkőzést gyakorlatilag végig a Siófok együttese uralta, nagyon koncentráltan és taktikusan játszottak, így már a félidőben 4 góllal vezettek. A második félidőben sem hagytak egy csöpnyi esélyt sem a dánoknak a felzárkózásra. A 45. percben beálló Denisa Danu pedig bravúrra halmozva végképp kedvét szegte az Esbjergnek. Így alakult ki a 26-21-es végeredmény, amely egyben a Siófok kupa győzelmét is jelentette. És ebben a pillanatban magasban a trófea megkoronázta az idei esztendőt a bajnoki bronzérem után egy EHF kupa győzelemmel. A Siófok női kézilabda csapata. A ceremóniát követően Silje Solberg, a siófokiak norvég kapusa, így értékelte a mérkőzést és az idényt. Az Esbjerg nagyon erős csapat, remekül kézilabdáznak. Nem volt könnyű dolgunk ellenük, de betartottuk a taktikát, azt tettük, amit kellett. Most nagyon boldog vagyok, hogy régbe értünk, nagyon jó munkát végeztünk, büszke vagyok a csapatomra. Nagyon keményen küzdöttünk, mindent kiadtunk magunkból az egész szezonban, ezért megérdemeltük ezt a kupa győzelmet. Andrea Kobetic a csapat balátlövője lett az EHF kupa gólkirálynője, míg a mérkőzés legjobbjának Estelle Enzeminkót választották. Végül mutatjuk újra, miről szólt a híradó. 15 milliárdos támogatás az orvosoknak. A szakemberek szerint ez kevés lesz. Választás 2019. Tamásiban beszélt a választás tétjéről Hidvégi Balázs és Süli János.
Nincs egy hét és lejár a határidő. Tovább van nyitva a NAP Szekszárdi ügyfélszolgálata. Mesefesztivál Szekszárd. A közösségfejlesztés a cél. Tolna megyében szerdán marad a szeles, változékony, esőket, zivatarokat okozó ciklon. Élénk időről időre erősebb lökésekkel is kísért északi szél támad. Éjszaka is marad a szél, borús idő, de eleinte tartósabb csapadékszünetekre van kilátás. Mára köszönöm figyelmüket. Friss hírekkel legközelebb szerdán este jelentkezünk. Viszontlátásra!